Ez egy kétszintes gyakorlópálya, ami a Budakalászi őrs közvetlen szomszédságában található. A Kalász Kft. Jóvoltából kaptuk meg. A mostani gyakorlatban a Kalászi őrs riasztást kapott, mely szerint kétszintes épület ég. Az épületben egy súlyosan sérült személy található. A helységben a tűzoltók beléptek, felderítést megkezdték. Mindig párban mozgunk, vigyázunk és figyelünk a másikra. Húzzátok a lábatokat, nem emelitek, nehogy elbukjatok, nehogy elessetek. Istenem, mentsenek meg! Sandi, lassan! Ez rohadt, jó? Voltunk már? Megvan! Közben szavaratni. Ide! Nincs, hogy csekken. Jó, meg jó. Óvatosan, súlyosan sérült a személy. Látom, szépen hatagos. Na, emel. De nem látom. Emel. Óvatosan, jó? Hozd a lábát! A lábát? Vágod? Tegyetek, nem.